Kontaktrádió, a belváros hangja. Jó estét, jó délután kívánok, nagyon sok szeretettel köszöntök minden kedves Tornádó hallgatót és rajongót, ahogy azt megszokhattátok, hétről hétre, azaz csütörtökönként 6-tól 7-ig felsorakoztatom kis hazánknak neves, tehetséges és feltörekvő zenekarait. Nos, ezen a héten sem lesz másként, hiszen most múlt október 23-a, tehát nemzeti ünnepünk volt, ehhez híven pedig egy nemzeti rockzenekart látok itt vendégül a mai adásunkba. És hát nem is lépem tovább a számot, hanem egyből be is mutatnám a Balsors zenekart. Sok szeretettel köszöntöm a tagokat, Bartuska Lajost, basszus és ének szekciót, valamint Tengely Gábor gitárszekciót, illetve Sáfi Eriket, aki a dob mögül pörgeti a ritmusokat. Sziasztok, srácok! Szia, köszönjük a kedves hallgatókat! Nos, hát kicsit én utánatok olvastam, és elég messziről érkeztetek ide hozzánk, legalábbis az együttesnek a 2/3. Honnan is érkeztetek, srácok? Amúgy a mikrofont azt nyugodtan egy kicsit kihajthatod, és akkor úgy közelebb is. Nem, mármint, hogy magad felé. Úgy, teljesen jó. Na, srácok, hallgatnám a sikersztorit. Igen, ez így van, mi a Borsod megyei Ózdról és Királydról érkeztünk, ugyanis kicsit... Végszóra, igen. A zenekarból ketten, Gabi és Erik, ők onnan érkeztek, én ugyanis itt élek Budapesten jelen pillanatban, és itt dolgozom. Úgyhogy viszontagságos körülmények között, de végül is ideértek az utolsó pillanatban a srácok. Így van, hál' Istennek, és tulajdonképpen amikor indult a zenekar 2 évvel ezelőtt, több mint 2 évvel ezelőtt, azt hiszem, te is ózdi voltál, nem? Vagy, igen, én néhány hónapja élek ismét Budapesten, előttem egy 8, durván 9 évet én lehúztam itt, aztán közben csináltam otthon egy vállalkozást, ami 3 évig üzemelt, aztán nem bírtam tovább fenntartani sajnos a válság miatt, ez alatt csináltuk ezt a zenekart, most már több mint 1,5 éve zenélünk együtt. 1,5 éve, igen, nem 2,5, ahogy én azt számoltam. Nem baj, sose voltam egy matek zseni, de hát nem is ez a lényeg, hanem az, hogy tulajdonképpen ketten Gáborral alapítottátok ugye a zenekart. Mi vezényelt titeket arra, hogy ezt a zenekart, illetve hogy ilyen stílusba zenéljetek, és hogy váltottatok duóról trióra? Hú, ez egy nagyon-nagyon hosszú történet. Hát azért ugye Gabi és én most már 22 éve zenélek, kimondani is sok. Hát 20 éve ismerjük egymást. És 20 éve ismerjük egymást, és mindig beszélgettünk annak a lehetőségéről, hogy egyszer fogunk együtt zenélni. Hát időközben ugye akkor elkerültem Budapestre, tehát ez egy olyan 8-9 évig föl lett függesztve, aztán egy királyi rally verseny alkalmával találkoztunk ismét, akkor megint ez szóba került közöttünk. És hát akkor is igazából én még úgy gondoltam, hogy valószínűleg nem lesz ebből semmi. Mámoros állat. igen, bordvilágos arccal beszélgettünk. Aztán ugye nekem a régi zenekarom, amivel 22 évig zenéltem, mi is egy kicsit távol kerültünk egymástól. Patvaros István, ő Veresegyházára költözött, van egy remek gitárosunk, aki a Dirty Dogsban zenél most jelen pillanatban. És hát kicsit mivel így szétszóródtunk, így úgy gondoltuk, hogy mivel mi ott vagyunk így helyben, ezért próbáljunk összehozni valamit. Nekem voltak már megírt szövegeim, én készültem erre igazából, de először még nem is nagyon mertem elővezetni a tagoknak. Ugye volt még egy tag, Szala István, tehát 4-en kezdtük, de én nem is mertem elővezetni, hogy én nemzeti rockba gondolkozok. Először, mert nem tudtam, hogy ők hogy állnak hozzá ez a kérdéshez. Ez egy kényes kérdés jelen pillanatban Magyarországon, ugyanis azért nagyon ritka az ilyen rádió, mint a Kontakt, hogy befogadja a nemzeti rock zenekarokat, és egyáltalán lejátsszák a dalainkat, tehát nem sok ilyen rádió van. De aztán elkezdtünk próbálni, így megmutattam nekik ezeket a dalokat, és hát nem is volt kérdés számukra, hogy hát ez persze, hát ez a vonal, ez ők a hazáról énekelünk, a történelemről énekelünk, olyan hétköznapi problémákról, ami most nyomasztja az embereket Magyarországon, persze természetesen ők ebben társak. Aztán elkezdtük 4-en, akkor még nem én énekeltem, hanem Szala István, ő egyébként a volt zenekaromnak a dobosa, és úgy gondoltuk, hogy ő fog énekelni a zenekarba. Erik beszállt közénk, mint fiatal feltörekvő tehetség, dobosként, de aztán néhány koncert után, egy olyan fél év elteltével volt egy kisebb fajta nézeteltérés közöttünk, így István kiszállt a zenekarból, és akkor
akkor hirtelen meg kellett oldanunk egy koncertet 3-asban, megoldottuk, és úgy döntöttünk, hogy maradunk így 3-an. Ez a rövid változat. Tehát ez maga a sikersztori, de mégis hogy választottátok ezt a nevet, hogy Balsors? Fú, hát igazából... Igen, nagyon sokat gondolkoztunk. Ez balgyósan hangzik, de... Nem, mert én a misszió nevet szerettem volna, hogy ez egy küldetés nekünk, hogy nemzeti rockba nyomulunk, de Lajos megkötött az ebbe takaróhoz, hogy a himnuszból válaszunk inkább valami nevet. Ezt nem tudtuk eldönteni, vitatkoztunk rajta nagyon sokat, aztán így maradtunk. Egyszer kipattant a fejemből ez a Balsors név, ezt mindjárt el is mondom, hogy miért. És ez a név volt az, amikor én ezt kimondtam, és rögtön így egymásra néztünk, és azt mondták ők is, hogy az jó, legyen az. Ez azért, mert a magyar népen ugye áll, tehát ül egy átok, ami közismert, ez a turáni átok, és tehát a himnuszban is ez az a balsors, akit régen tép, ugye, ez arra utal ez a sor, és ez sajnos ez igaz, tehát ez jellemzi sajnos most jelen pillanatban a magyarságot, ül rajtunk egy átok, és ezt akartuk mi ezzel, vagy ezt akartam én kifejezni ezzel, mert sokan kérdezik tőlünk, hogy miért pont ez a név, mert ez nem jó, mert ez olyan illúzióromboló, tehát sokan nem látnak mögé, nem tudják, tehát ezért is jó ez, hogy így el tudom mondani, hogy egyáltalán mire gondoltam én akkor. És hát ez a Balsors név, ez így alakult ki, és mondom, tehát azóta már próbáltak minket megtéríteni, hogy válasszunk másik nevet, de hát eleve ezen a néven jelent meg a lemezünk, erre bólintott mindenki erre a névre, és tehát mi ragaszkodunk is hozzá, és ez marad is. Őszintén szóval tényleg egyfajta negativizmust sugal, de hogyha kimondom, meg olvasom, akkor nekem is a himnusz jut róla eszembe, tehát ez egyértelmű volt. Igen. Tehát remek jó. Akkor én szerintem hallgassunk is meg 2 darab nótát tőletek. Az egyik a Bukott világ, valamint a Minden nap félelem. Ez hallható ugyebár az első lemezetekről, igen. A többit pedig majd kicsit később. Addig is maradjatok velünk! Terelne így sorba dőltek, mint viharuk
gitár, már nincsen novakord. A gyűlölet, a nosztalgia színpadképe volt. Minden nap félelem, mögöttem furcsa árnyék. Lecsap rám kegyetlen, furcsa játék. Álmokat szőni hústeher, de a holnaptól félni kell. Valaki vár rám, valahol csendben, valaki éppen ebben a percben. Arcomba dadogó szavakat súgva, közeleg én felém mindig újra. Minden nap félelem, mögöttem furcsa árnyék. Lecsap rám kegyetlen, furcsa játék. Álmokat szőni hústeher, de a holnaptól félni kell. Valaki vár rám, valahol csendben, valaki éppen ebben a percben. Arcomba dadogó szavakat súgva, közeleg én felém mindig újra. Minden nap félelem, mögöttem furcsa árnyék. Lecsap rám kegyetlen, furcsa játék. Álmokat szőni hústeher, de a holnaptól minden nap félelem, mögöttem furcsa árnyék. Lecsap rám kegyetlen, furcsa játék. Álmokat szőni hústeher, de a holnaptól félni kell. Ájé, ismételten itt vagyunk a Balsors zenekarral, és hát, hogy stílusos legyek, nem Balsors, akit régen tép, hanem Balsors, aki régen tépi a húrokat. Hallhattuk ugyanis a Bukott világban, amit a Minden nap félelem című dalt a legelső albumotokról, melynek címe Miénk ez a föld. Hogy készült ez a jó kis album, illetve hogy íródnak nálatok úgy alapjáraton a dalok? Hát alapjáraton a dalok nálunk úgy íródnak, hogy nekem általában kipattan néhány sor a fejemből, akár autóban ülve, akár az utcán sétálva, vagy bárhogy, bármilyen helyzetben. Aztán ezeket én így lejegyzem, papírra vetem, és utána megpróbálok rá szöveget írni, illetve kialakítani egy komplett szöveget. Én erre megcsinálom a zenei alapot is, már kitalálom, és akkor a próbára már úgy megyek, hogy a fiúknak ugye megmutatom, hogy miről van szó, és akkor ők hozzáteszik a magukét, Erik hozzáüti a dobot. Én esetleg, hogyha van egy-két elképzelésem, hogy gondolom, vagy mit lenne benne praktikus, azt vagy megfogadja, vagy nem, vagy ad hozzá egy jobb ötletet, de általában ez mindig úgy szokott lenni, hogy ad hozzá egy jobb ötletet, Gabi hozzáteszi az ő stílusát, az ő gitárjátékát, és így alakul ki egy dal, a szólót ugye ő megírja, hozzá kitalálja, és akkor utána azon már csak pontosítani kell. Miénk ez a föld, ezzel a címmel jelent meg a legelső albumotok is, de mit jelképez maga a címadó dal, tehát milyen témát boncolgat fel? Hát ez egy nagyon-nagyon kényes téma. Szerintem jelen pillanatban Magyarországon nem is tudom, hogy mennyire rádióképes. Ez megpróbálunk valahogy nagyon finoman fogalmazni. Tehát azért vannak az országunkban olyan egyedek, olyan emberek, olyan csoportok, akik folyamatosan évek óta azon dolgoznak, hogy a magyar népet egymás ellen fordítsák, amit csak lehet, elvigyenek az országunkból, amit csak lehet, szétraboljanak, és nekik az se érdekes, vagy az se, tehát nekik az se jó, hogy mondjuk a magyar emberek egészségesek legyenek, egységesek legyenek, ki tudjanak állni az érdekükért, ugyanis hogyha így lenne, akkor ugye nem lehetne ezeket a dolgokat megoldani.
és hát mi ezzel ellen próbálunk tenni a zenénkkel, próbálunk harcolni. Ezek ellen a hatalmak ellen, hogyha 10-20-30 embert ébresztünk rá arra, hogy nem jó ez, ami most ebben az országban zajlik, akkor már megérte nekünk ezt csinálni. És ez a dal gyakorlatilag erről szól. És szerintetek ez ellen mit lehetne tenni, vagy mit javasolnátok? Tegyünk most félre mindent, tehát egy fiktív dolgot vegyünk például. Tehát, hogy nyissuk tiszta lappal az országot. Mit csinálnátok? Most komolyan. Hát olyan vagy kötél. Nem, hát nagyon keményen azért nem akarunk. Tehát ezt igazából politikusok sem tudják most már megoldani, tehát mi semmiképp nem. Az ugyan lehet tenni, hogy mondjuk például, ugyanis most már egy nehéz helyzet, ugye az emberek csalódtak ugye a politikába, csalódtak a különböző politikai vezetőkben. Mi is így vagyunk ezzel, és most jelen pillanatban nem is tudnám, hogy mi kire raknánk a voksunkat igazából. Sokan próbálnak minket egy bizonyos párt mögé beállítani, volt, hogy szimpatizáltunk azzal a párttal, nem mondjuk ki a nevét szándékosan, nem csinálunk nekik reklámot, mi már nem bízunk bennük, tehát mi csak az emberekbe bízunk, csak az embereknek a józan ítélő képességébe bízunk. Az tény, hogy amikor mondjuk választás lesz, akkor hát most jelen pillanatban én sem sok mindenkit tudnék javasolni nekik, tehát egyszerűen eljutott az ország olyan szintre, hogy senki nem bízik meg senkiben, és ez egy nagyon nehéz kérdés, hogy mit lehetne tenni. Tehát az nagyon fontos dolog lenne, hogy ugye ugyanúgy, mint minden népnek kéne egy megbízható vezető, tehát ez lenne az alap, akiben mindenki bízik, és aki nem azon van, hogy ő hogy gazdagodjon meg minél rövidebb idő alatt. Természetes, hogy egy ilyen vezetőt megkeresnek különböző nagyhatalmak, akik le akarnak vele cimborálni, le akarnak vele praktálni, jó lehetőségeket kínálnak neki, és sajnos mivel az ember gyarló, ezért a legtöbben ezzel élnek is. Most itt ugye politikai vezetésről beszélek, és így nagyon nehéz. Tehát most én azt mondom, hogy most egy olyan helyzetben vagyunk, hogy nagyon-nagyon radikális változásoknak kéne ahhoz történni, hogy jobb legyen. De hát ugye van egy intézmény, ami az Európai Unió, ami ugyancsak ebben minket meggátol, tehát én nem szeretnék politizálni, nem is szeretnék abba az irányba elmenni, nem is értek igazából hozzá, én csak azt látom, hogy én nem vagyok benne biztos, hogy ez nekünk jó, sőt, biztos vagyok benne, hogy nem jó, mert nagyon-nagyon korlátozza a lehetőségeinket, és szerintem Magyarországnak arra kellett volna régebben építeni, amiben erős volt, nem pedig beállni a sorba, nem elfogadni a pénzt, és gyakorlatilag most meg vagyunk vásárolva, tehát tehetetlenek vagyunk. Tehát bárki bármit mond, így jelen pillanatban tehetetlenek vagyunk. Kilóra megvettek minket. És ezt mi próbáljuk, de azért a zenénkbe azért próbálunk egy nagyobb réteget megszólítani, tehát nem kifejezetten csak egy bizonyos népcsoportot, hanem olyan dalokat, hanem bárkit. Tehát olyan dalokat próbálunk írni, hogy azért szóljon erről és arról is, de maga az ösvény, az a csapás, amit megyünk, az egyértelműen nemzeti rocknak a vonala, és azon belül írunk szerelmes dalt, írunk harcra buzdító dalt, és stb. Tehát minden témakörből írunk dalt, és az új lemezen is lesz mindenféle, a radikálisabbtól az egészen light dallamokig minden. Úgyhogy minél nagyobb réteget tudjunk kiszolgálni a zenénkkel. Már aki szeret minket, és tetszik neki. Hát én csak azt javaslom, hogyha bárki mondjuk teszem fel számítógép közelben van, és mondjuk van Facebook oldala, akkor pötyögje be a Balsors zenekarnak a nevét, és nyomjatok egy hatalmas nagy lájkot nekik, hiszen az elhangzottak alapján abszolút, de megérdemlik. Nos, ebből a dalból forgattatok egy jó kis videóklipet, na arról meséljetek nekem, zökkenőmentesen zajlott-e? Nem annyira... Vagy nem tudom, hát azt azért láttam, hogy szabad téren készült maga a klip. Ennek azért vannak különböző komplikációi, ugyebár. Elég nehéz volt összehozni ezt én is. Igen, az volt ugye az első, hogy Debrecen környékéről, tehát a Síkvidékről hívtunk egy emberkét, aki ezt nekünk bevállalta, hogy megcsinálja. Egy nagyon jó barátunk, a Strom Attila, akinek ezúton is köszönjük. És hát ugye azt neki előre mi nem mondtuk el, hogy azért, tehát a Síkvidékről ő hova fog.
keveredni, és hát mivel mi szeretjük nagyon a mi környéket, ugye Borsod megyeiek vagyunk, és azért ott nagyon-nagyon szép tájak vannak. Rögtön ott Királyt közvetlen közelében ott van Uppony, a Lászbérci víztározó és annak a környéke, és ott van egy gyönyörű szép sziklás vidék, hát adta magát a helyzet, hogy hát akkor csináljuk meg ott, mert hát annál szebb helyet azért keresve se találni a környéken. És hát ugye én voltam a fő ötletgazdó, hogy oda mindenféle, ott van egy hatalmas nagy kereszt, fönn a szikla csúcson, és oda nekünk föl kell menni. Hát nekem körülbelül az egy olyan óra volt, amire én oda fölbánszologtam, 3-szor estem össze. Arra 400 És akkor még a kamerás emberkénkről nem is beszélve. Tehát ő rögtön mondta, hogy ha ezt neki megmondjuk, ő nem is jön. Tehát ő nem is vállalta volna el. És azóta már próbáltunk vele videóklipet forgatni, de mindig azt mondja, hogy nem ér rá. Nem vállalja. Nem feltétlenül szeretne velünk videóklipet forgatni a közeljövőben. Úgyhogy egy jó kis nap volt, egy egész nap elment, egy 4 perces dalra azért egy egész napot forgattunk, hogy összejöjjön. Mi büszkék vagyunk rá. Nem könnyű lemezt csinálni, nem könnyű videóklipet csinálni a mai világban, tehát minden pénz, és ezért jó, hogy azért minket körbevesznek olyan emberek, akik segítenek, ahol tudnak, segítenek minket, amiben tudnak, így egy kicsit könnyebb. De nagyon jó kis videóklip kerekedett belőle, tehát abszolút tök jó lett. Például az Erik ugye dobolt ott a vízparton, teljesen jó volt. Igen, fel akartuk vinni. Az első ötlet még az volt, hogy a sziklára is fölvigyük a dobot, de mivel előtte azért más helyszíneken is forgattunk, amire odaértünk, mert én is úgy gondoltam, ne vigyük fel. Gitáromat is más vitte fel. Ne vigyük fel, volt, hogy az én gitáromat is más cipeltem, mert már én nem bírtam magam sem fölmászni oda, nem, hogy még a gitáromat is cipeljem. Nagyon kívül kutya, ez felvitte volna. Ja igen, és rögtön, hogy megérkeztünk Upponyba, ott egy nagyon aranyos ónémet juhász kutya hozzánk szegődött, és az végig, amíg forgattunk, az velünk volt, tehát még őt is le kellett kötni, hogy nem ásszon be mindig a képbe, mert ő jött velünk végig, elkísért mindenhol, ő ismert azt a terepet nagyon. Úgyhogy egy nagyon jó kis nap volt, egyébként is szeretjük az ilyeneket. Nagyon keveset vagyunk egyébként együtt, úgyhogy amikor ilyen alkalmak vannak, akkor annak örülünk, hogy van valami közös program. Abból mindig valami jó sül ki. Vagy nem. Vagy nem, igen, néha nem. Így van, hát pláne, hogy jól sül ki, hiszen hamarosan várható lesz a következő felvonás is egy újabb album jelképébe, ami körülbelül mikorra jeleníthető meg. Attila, figyelj! Az elképzeléseink szerint mi jövő év márciusban szeretnénk kiadni, ugyanis az volt az előzetes a megbeszélt tervünk, hogy a zenekar minden születésnapi koncertjét egybe köti egy lemezbemutató koncerttel. Most ahhoz képest kicsit el vagyunk csúszva, tehát nem vagyok benne biztos, hogy márciusra el fog készülni, bár mi azon vagyunk, hogy elkészüljön. Időközben az igazsághoz hozzátartozik az is, hogy 2-szer stúdiót váltottunk, tehát egyszer belekezdtünk már egy másik stúdióban a lemezfelvételekbe, de ott nem igazán úgy alakultak a dolgok, hogy mi szerettük volna, ezért most váltottunk egy stúdiót, ott most le van egyeztetve minden. November 10-én elkezdjük újra a felvételeket, és nagyon reméljük, hogy márciusban egy minimum 10 dalos nagy lemezzel ki fogunk tudni jönni, és ennek összehív az Ősök vére. Címet fogjuk adni. Letölthető lesz ez is, majd a weblapunkról, ami már elkészült az új, csak még nem tettük közzé. Igen, közben elkészült az új weboldalunk is, igen, ez nagyon fontos. Köszönet Réti Gyurinak. Igen. Na, de hogyha már van új weblap, akkor mondjuk is be. Még egy hetet várunk. Ilyen apró kész van a weboldal, csak nincs még fel. A régit még meg lehet tekinteni. Na, akkor a régi. www.balsors.uv.hu az a régi. Igen, a lemez is letölthető ingyen. Minden értékes információ megtalálható rólunk már, aki szeretne többet tudni rólunk esetleg. Az új weboldal egy olyan 2 héten belül üzemképes. Na, és az már sokkal remélhetőleg. Annak a címe pedig balsors-zenekar.hu lesz. Remélhetőleg. Yes!
És aki teszem föl kapcsolatba kíván lépni most a zenekarral, akkor nyugodtan feléphet a Facebookra, és megkeresheti a mostani kontaktrádiós eseményt, hogyha abba beleléptek, akkor ott várjuk az óhaj-sóhajokat, kívánságokat, hozzászólásokat, akár az új albumhoz, vagy pedig teszem azt föl, hogyha szeretnétek egy új klipet forgatni, akkor egy jó kis sztorit az új kliphez, vagy esetleg elképzelést, hogy mit szeretnétek, mit vártok el a Balsors zenekartól. Most pedig szintén elmegyünk két jó kis nótára, az egyik természetesen a Miénk a Föld, amit már említettünk a klip, illetve az első albumotok kapcsán, valamint az Elhagytál. Utána pedig jövünk, ne menjetek sehova, hiszen ma dalpremierünk is lesz az új albumról.
de könnyű voltál, mint a szél, hazudtál. Emléked örökre bennem él, elhagytál. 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 Emléked örökre bennem él. Ájé, még mindig itt vagyunk a Balsors zenekarral, és érkeznek Facebookra jobbnál jobb hozzászólások is, viszont előtte még beszeretnék hirdetni egy gyors kis nyereményjátékot. A kérdés pedig nem más, mint hogy... Egy CD-t ajánlnánk föl annak a kedves hallgatónak, aki megválaszolná nekünk azt a nagyon bonyolult kérdést, hogy mi a Balsors zenekar első lemezének a címadó dala. Így van, és ezt privát üzenetbe kellene elküldeni a címedekkel együtt a Balsors zenekarnak ugye a Facebookos oldalára, nem az üzenőfalra, hanem privát üzenetbe, ugyebár, mert ugye címet kell tartalmaznia magának a levélnek, valamint a jó választ, és az első nyer egy jó kis első lemezt, ugye ezt a Miénk a Föld című albumot. Ezzel le is lőttem a poént. Úgyhogy nem baj, úgysem, igen. Rosszabb, mint Lehet javítani a címet, Igen, nem volt teljesen tökéletes. igen, ez volt a félrevezetés. Így van, úgyhogy ezt én direkt csináltam most, jól félrevezettem most itt mindenkit, tehát aki nagy Balsors rajongó, az természetesen tudja erre a helyes megfejtést. Nos, és akkor ugye a bejegyzésekhez visszatérve, volt 2 kérdés, azt hiszem. Igen. Vagy Egy több. olyan kérdésünk Virág Gábortól, hogy tervezünk-e egy másik gitárost, vagy marad ez a felállás véglegesen? Hát a tervünk az volt eredetileg, hogy igen, lesz egy másik gitáros, aztán, hogy teltek múltak a hónapok, és nem találtunk erre megfelelő szemét, illetve nem jelentkezett hozzánk senki, és nem is firtattuk nagyon egyébként ezt a dolgot. Én azt hiszem, hogy megállapodtunk, hogy marad a 3-as felállás. Persze a lemezen azért azt szeretném hozzátenni, hogy az új lemezünkön lesz egy vendégzenészünk, Patvaros István személyébe, akit ezúttal is szeretnék innen köszönteni a Kontaktrádió stúdiójából. És Balcsapda néven fog kijönni az új lemez. Mivel trióban maradunk. De maradunk trióban. Aztán egy gyors kérdés nekem, mikor lesz egy sörözés? Szandival, mondjuk hétvégén, bármikor, Vagy ma este. vagy ma este, Ha ráérsz. ráérünk. Aztán Betty mamától, szóval anyától volt egy olyan kérdés, hogy mikor játszunk otthon. Hát majd, ha hívnak minket. Ez ilyen... De decemberben szeretnénk. A térdigérő hóba. Mármint Igen. hol otthon? Ez Királyra vonatkozik természetesen, jogos a kérdés. Szeretnénk Királydon játszani még decemberben, van valami készülőbe, én tudomásom szerint. Egy másik kiváló zenekarral, a Dirty Dogs-szal, őket is puszíjuk Tatabányán. Reméljük, hogy összejön decemberben velük ez a közös koncert. Akkor meg is van a CD-nek úgymond a nyertese. No, Jó, Szandi. egy hatalmas tapsot küldünk neked innen, és természetesen küldjük a CD-t is, úgyhogy szerintem remélem, hogy a jövő hét folyamára. Igen. Szóval személyesen is át tudjuk adni. Remek jó. Nos, hát akkor térjünk vissza az aktuális kérdéshez, a koncert témához, hiszen ennyi jó dalhoz dukál néhány remek jó koncert is. Van is 2 dátumotok, tehát ne szaladjunk annyira előre decemberre, hanem maradjunk még a novembernél. Nos. Igen, novemberben Ózdon egy iskolai rendezvényen fogunk játszani. Mégpedig, ha jól tudom, egy kutyamenhely megsegítésére létrehozott koncerten fogunk fellépni. Továbbá november 23-án a általunk nagyon-nagyon sokra tartott és kedvelt és a legkorrektebb helynek tartott Big Bike klubban fogunk Budapesten fellépni. Mikor lesz maga a koncert így időben? Tehát november 23-a November 23-án azt hiszem, hogy 3 zenekar, úgy tudom, hogy 3 zenekar fog még rajtunk kívül fellépni. Úgyhogy körülbelül 21 órától fog kezdődni a koncert és kifulladásig. Még azt el szeretném mondani, hogy a Radikál Hungary zenekar, az Árpád Vére és a Szomorú Péntek nevű zenekar lesz még a
fellépők. Remek, jó, tehát hogyha egy fergetegeset szeretnétek mondjuk itt a fővárosba bulizni, akkor november 23-án a Big Bike nevű szórakozó helyen este 9-kor ott zúzza majd a Balsors, valamint hogyha van módotok rá, akkor november 9-én Ózdon ezen a nevezhetem segélykoncertnek? Tehát ezen a segélykoncerten láthatjátok még a srácokat. Nos, hát eléggé közeledünk így a műsoridőnk végéhez, de viszont nem menekültök meg a sláger kérdésem, kicsit elfogyott már így a fogalmazásgátlom így a végére. Nos, tehát nem menekültök meg a sláger kérdésemtől sem, ami így szokott hangzani, hogy mit üzentek a rajongóknak. Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Azt üzenjük a rajongóinknak, hogy először is szebb jövőt mindenkinek, és látogassák a koncertjeinket, hallgassák a dalainkat. Még a rongyosra is. Keressenek minket, írjanak nekünk, mert minden nagyon szívesen fogadunk, ami gratuláció, vagy ami egy picit, csak egy picit tovább lendít minket a nehéz időszakainkon, mert azért vannak nekünk olyanok is néha, mint minden zenekarnak, tehát vannak nehéz időszakok, van, amikor nehéz nekünk is, de... És lesz még Erdély. Így van, tehát szedjük össze, amit ma tanultunk. Hogyha megvan a Balsors zenekarnak a legelső Miénk ez a Föld című albuma, azt hallgassátok rongyosra, mert ugyanis jön tavasszal remélhetőleg a legújabb album, aminek nem más a címe, mint hogy Összehív az ősök vére, és ebből hamarosan következik 2 darab dal. November 23-án itt a fővárosban a Big Bike nevű szórakozó helyen este 9-kor zúzzátok, valamint vidéken, Ózdon, november 9-én a Kutya Menhelyes segélykoncerten. Nos, én nagyon szépen köszönöm, hogy elfáradtatok ide hozzám, és további sok sikert kívánok nektek, legalább még 10-szer ennyi albumot, 100-szor ennyi dalt, és milliószor ennyi fellépést, és természetesen én is szebb jövőt kívánok mindnyájótoknak. És köszönöm szépen azoknak is, akik minket hallgatnak. Gratulálok Szandinak, azt hiszem, a nyereményhez. Igen, Szandinak. Így van, és köszönöm szépen Gézának, hogy ma is ott kavart a pult mögött. Köszönjük. Jövő héten nem találkozunk, hiszen november 1-ére esik az adás, ami tulajdonképpen munkaszüneti nap, úgyhogy 2 hét múlva találkozunk, addig is mindenkinek minden szépet és minden jót kívánok, legyetek rosszak és jók egyaránt, sziasztok! Hello! Nem tudom honnan jön, érzem régiben. Szívem már évek óta egy ritmusra ver. 7 vezér áldott hangját hallom a fülemben. Elődök hősi vére csorog az eremben. Ha te is így érzed, a közös a cél, a haza most számít rád. Bárhol is élj, ha megjön a turul, csak nézz fel az égre, összehív minket az ősök vére. Összehív az ősök vére, szívhez száll és ott kísér. Egyesít a hunok vite, hívó szavukra menni kér. Törzsünk jön és meg nem áll, nem létezik szűk határ. Szólít minket égi törvény, előttünk van az ősi táj. Törzsünk jön és meg nem áll, nem létezik szűk határ. Szólít minket égi törvény, előttünk van az ősi táj.
szívünkben rejlett mindig őserőnk. Hiába fordultak oly gyakran ellenünk, kivívtuk mindig, hogy felnézzenek ránk. Nem lehet más és soha áldott szép hazánk. Ha te is így érzed, ha közös a cél, a haza most számít rád. Bárhol is élj, ha megjön a turul, csak nézz fel az égre, összehív minket az ősök vére. Összehív az anyák mondtak imát, magyarok hadáért, a fiúk vérét kérte Isten a hazáért. Vegyük hát vissza, mit elvettek tőlünk, egyesüljön újra dicső büszke népünk. Őseink vére miért folyt hiába, harcosaink diadala nem dőlhet dugába. A túlvilágon hogy néznénk hős urok szemébe, az igazságot ne csak várjuk, menjünk el érte. Nincs nekünk más, a zene a fegyverünk. Ha felhangzik a szó, mi mind ott leszünk. Az első sorban állunk, mert van egy közös álmunk. Meghalunk, ha kell, érted szép országunk. Nincs nekünk más, a zene a fegyverünk. Ha felhangzik a szó, mi mind ott leszünk. Az első sorban állunk, mert van egy közös álmunk. Meghalunk, ha kell, érted szép országunk. Öltözzön a